A gyermekek emlékeztetnek minket valamire, emlékeztetnek arra az igazi ösztönös önmagunkra, amiként megszülettünk, mert hogy ők még azok nem játszanak szerepeket, nem játsszák meg magukat, nem akarnak megfelelni, kimutatják az érzéseiket, és tudják, hogy miért jöttek ide. Ha ránéztek ennek a kisgyereknek a homlokára, látjátok, hogy nagyon domború ez a homlok. Itt laknak az agyunkban azok a sejtek, amivel gondolkodunk. És ugye mi sokszor azt hisszük, hogy a gyerekeket nekünk tanítani kell. Igazából, aki tényleg gondolkodni tud köztük, mert ott van az agysejt, ott van a képesség, az nem más, mint maga a gyermek. Később csak és kizárólag veszítünk ebből a képességünkből. Aztán érdemes egy pillantást vetni a homlok közepére. Ennél a kislánynál különösen látszik, hogy ott még domborúbb. Ez a része a homlok szerkezetének az eredetiség. Az eredetiség azt jelenti, hogy önmagam vagyok, anélkül, hogy utánozni akarnék bárkit vagy bármit. Egy egyedi lény vagyok. És ezt is tükrözik nekünk a gyermekek, mutatják számunkra a gyermekek, hogy valaha tudatában voltunk a saját egyediségünknek, a saját különlegességünknek.